Na, sziasztok! Máma a GSI Opelt fogom nektek bemutatni. Remélem tetszeni fog a videó, és hát kezdjünk is bele. Itt a GSI Opel. Ezt apa vette még ott lent a telepen. Hát ilyen 200-ért. Hát jó, 250-ért vette. Nagyon szét van rohadva. De jó benne a zene. Még nagyon megy. Hát ilyen, mondtam, ilyen szuper sport fogója van, picit lóg. Megmutatom nektek a méládát, hogy benne van. Na. Igaz, hogy ez most nem BMW, hanem a Opel, de GSI. Picit benzinszag van. Itt egy nagy méláda. Két ilyen nagy hangszóró, mondjuk ez olyan nagy. Két hangszóró. Kis GSI Opel. Astra, GSI. Szép kerekekkel, hát picit laposak a kerekek rajta. Olyan tuning hátsó szárny van rajta. Az eleje is ilyen tuningos szilmaszat. Itt vannak közük olyan, nem tudom még, majd ezek Opelhoz már nem annyira értek, itt a tuningokhoz. Itt az aranyszínű is, hogyha akit érdekelne. Fullos kagylóülésekkel. Hát eléggé. 2002-ben járt valamerre ez a kocsi. Valamerre külföldre. Nagyon ki van fakúval, látjátok, nagyon csúnya. De itt a hátsó ilyen szárny, méláda. És mutatom is a belsejét. Itt a belseje. Kagylóülése. Tetőablakos. GSI Opel. Itt mondjak. Itt apa kivette itt a másik ülését, nem tudom miért. Ott a túlsó telken. Itt a fullos. Na, visszabeszélek itt nektek. Hát eléggé. Hát látszik, hogy nem most ment, ugye átülök. Másik oldalról több a látnivaló. Látszik, hogy nem most ment az Opel. Nagyon ki van fakó. Jaj, na. Itt van. Hát nem éppen a legszebb. Látjátok, itt be van egy izélva. Nagyon retkes a visszapillantója, és ott van 2012-ben ment, nehezen látszik, hogy itt lekapartam. Nem lekapartam, hanem málik, hát látjátok itt. 2002-ben ott málik, lemálik róla. De higgyetek el, nekem tényleg 2002-ben ment. Hát én nagyon lepusztított visszapillantó. Itt az index is ilyen régi 2 forintossal van megoldva, mert elkezd indexelni, hogyha nincs így bejelva. Hát aki ismeri a GSI-t, azt tudja. És egy picit megmutatom az énektek, milyen a GSI Opel. Tudjátok? Jó van, na. Megmutatom itt nektek. Világít benne, ez minden. Az aksi is vidám. Nem értek én ez, hogy ez most jó vagy rossz-e. Itt a zene. Ilyen világít. Hát ez nem volt valami biztató, hát szerintem ez meghalt az a méláda. Hát mi van ezzel? Meghalta! Lehet, hogy lemerült az akri. Meghalt. Hát ez egy nagy szívás. Hát itt a
Tudod, 24. Szerintem nem tudom, hogy jól mutatja az órát. Így kikapcsolom a lámpát. Na így áll jó, így áll. Kühlméter, németül van írva rá. Minden. Tudod, 24, nem tudom, hogy jó-e. De nem akar működni, hát nem mertem így. Világít benne minden. Szerintem ezek rossz, hogy világít. Olyan rossz még mindig a kamerám, még nem kaptam új kamerát, se telefont. Megmondtam apának, azt mondta apa, hogy majd vesz egyet nekem. Majd de. Hát azt ennek kakuk. Ezt lemerült a löksi. Hát akkor ez itt ennyi volt. Ez lemerült. Vannak benne ilyen picikek is izék, azok nem tudom mik. A magszórók, kupék. Ilyen. Hát mit mondjak még? Ja, az izét, az elejét. Na, a motoroztat, mindjárt kinyitom nektek, azt megmutatom. Várjál. Világítok egy kicsit, hogy most tisztássatok valamit. Oké. Kinyitottam. Jó. Hogy is kell ezt kinyitni, várjatok. Nem értem én ennek a de még ezt hát ez szépen elrágta. Patkány. Ez a motorja. Kiasi. Azra sem megmutattam nektek be. Sokáig tudom tartani ezt a nehéz szart. Gondolom, aki ezt most nézi, az biztos azt mondja, hogy BMW mániát, mit tudnált, mutatok itt nektek. BMW mánia az. Jó az a. Hogy szeretem azt a nevet is. Úgy mindent fogok is bemutatni nektek. Lesz forzás videó is a kis, hát velem egy idős gyerekekkel, nek a számára lesz ilyen forzás videó, meg ilyenek is. Azt persze a felnőttek azt nem mondom, hogy nézzék meg, mert hát nem. Azt mondom, nem szeretnék azt nézni. Ha valaki érdekli, akkor megnézhetem nyugodtan. És nem tudok mit mondani, ha többet. Ez volt a Renault, ez volt a Opel, GSI bemutató. Tomi voltam. Sziasztok! Sziasztok! Köszönjön Opel! Sziasztok! Sziasztok!